Híradónkat látják május 21-én kedden, köszöntöm Önöket! Ünnepeltek szombaton a Tapolca Fői Kertbarátok. A 15 éves jubileumra a Sávoly Malomban gyűlt össze a tagság és a vendégek. A köszöntőkben elhangzott, hogy a kör az eltelt másfél évtizedben rendkívül sokat tett a környezetért, a településért. Bár a közösség kiskorú, a nagymúltú kertbarát csoportoknak is például szolgálhatnak, hangzott el a rendezvényen. A Tapolcafői Kertbarát kör 15 éves jubileumi összejövetele a Forrás Népdalkör műsorával kezdődött, majd Bali Istvánné a Kertbarát kör elnökségi tagja köszöntötte a megjelenteket. Felolvasta Sándorné Banai Eszter ez alkalomra írt versét, majd átadta a szót Somogyi Zoltán elnöknek. Történelmi méretekhez viszonyítva a 15 év csekély időszak. Nekünk, kertbarát tagoknak mégis jelentős, mert ismertséget, eredményességet ilyen rövid idő alatt produkálni tudtunk. Somogyi Zoltán beszédében kitért az elmúlt másfél évtized eredményeire. Szó esett a Tapolca forrás tanösvény létrehozásáról, gondozásáról, a malomkerék felállításáról, a kmetti emlékhely kialakításáról. De a hagyományőrzés terén is végeztek munkát. Létrehozták a Peti Sándor emlékszobát, szerveznek szüreti felvonulást, és a szőlősgazdák patronusának emlékhelyet létesítettek. A Döbrési Borút évről évre népszerűbb rendezvény. Emellett számos alkalommal szerveztek társadalmi munkát is. A rendezvényen részt vett András Károly, a Kertészek és Kertbarátok Országos Szövetségének elnöke. Köszöntőjében kiemelte, hogy a Tapolcafői kör egyrészt társadalmi célokért dolgozik, de részt vesz a kulturális programokban is. Értékmentő tevékenységük vitathatatlan, mind a mellett, hogy a szakmai fórumaik is színvonalasak. Ez számomra mindig egy olyan öröm volt, de úgy elgondolkodtam is, hogy ez aztán a közösségnek az ereje, hogy ilyet tudnak építeni, ilyet tudnak teremteni. És gyakorlatilag, amikor ide bejöttem, egy nagyon családias légkörrel találkoztam, amit ezúton is köszönök, és azt kívánom, hogy ez nagyon sokáig így legyen, és így tartsák fenn. A rendezvényen jelen volt dr. Kovács Zoltán országgyűlési képviselő, és dr. Áldozó Tamás polgármester is. A városvezető köszöntőjében gratulált a jubiláló közösségnek, elismerését fejezte ki az elvégzett munkáért. Én a tapolcafőiektől sokat tanultam, amit én köszönök szépen, és ami rajtam múlik, én igyekszem mindig mindenféle támogatást megadni ennek a közösségnek. A jubiláló közösség tagjai dicsérő okleveleket vehettek át a Kertészek és Kertbarátok Országos Szövetségétől és a Veszprém megyei területi egyesülettől is a körben végzett kiemelkedő munkáért. Közgyűlést tartott a Pápai Ipartestület. Az elnökség beszámolóját követően adták át a 25 és 50 éves jubileumi elismeréseket. Elsőként a város nevében dr. Áldozó Tamás polgármester adott át emléklapot Gőgös Gábornak. 50 éve végzi nagy odaadással és becsülettel munkáját Gőgös Gábor és Kondor Béla, akik aranygyűrűt kaptak az 5 évtized emlékére. A Pápai Ipartestület közgyűlésén a jelenlevők elfogadták az elnökség beszámolóját, majd következett a jubileumi elismerések átadása. Ám előtte még dr. Áldozó Tamás polgármester szólt az iparosokhoz. Én tudom azt, hogy az ipartestületekre jártak jobb idők is. Tudom, hogy volt, amikor sokkal nagyobb volt a taglétszám, más volt a szabályozási környezet, mások voltak a bevételek, és más keretek között lehetett gondolkodni. Éppen ezért jár szerintem a megbecsülés azoknak, akik ezekben az időkben is kitartanak emellett a közösség és emellett a hagyomány mellett. Dr. Áldozó Tamás polgármester a város nevében Gőgös Gábornak adott át emléklapot. Ezt követően dr. Kovács Zoltán országgyűlési képviselő, dr. Áldozó Tamás polgármester és Ács Pál elnök adta át a jubileumi gyűrűket. 50 éve végzi nagy odaadással és becsülettel munkáját Gőgös Gábor, valamint Kondor Béla. Ők aranygyűrűt kaptak az 5 évtized emlékére. Gőgös Gábor szereti a munkáját, nyugdíjasként is dolgozik, 50 év tapasztalata van a háta mögött, de a legfontosabb tanácsa ma is az, amit mindig mondott munkatársainak. Mindig azt mondtam, hogy úgy dolgozzatok a munkatársaimnak, mint a saját magatoknak csinálnátok, mert akkor is lesz probléma, lesz hiba, de akkor azért a maximumra törekedtél, és akkor nyugodtan
alhatsz, hogy elvégezted becsületesen a munkádat. Sokszor végzett önkéntes munkát a kórházban és bölcsödékben is. Azért éreztem fontosnak, mert mindig az volt az elvem, hogy ahol tudok, segítek, és nem mindig a pénz motiváljon, hanem az emberség meg a jó szívűség. Kondor Béla kőművesként legszebb feladatának a templomok restaurálását tekinti. Arra törekedtem, és úgy jött, hogy itt a környéken 12 templomot mi állványoztunk, még ezelőtt 20 évvel fizikailag én is, 50 méter magasokig, és 12 templom meg a teljes felújítását végeztem. A mester szeretne visszavonulni, de aztán mindig érkeznek a felkérések, amikre igent mond. Tavaly is ez volt a tárvám, meg az idén is ez a tárvám, hogy ezt mennyire valósítom, mert december 31-em. Egyébként amúgy teljesen jó az egészségem, tehát az se lenne egy egész nap otthon ülni. 25 éves tevékenységük elismeréseként Csörnyi Csaba, Erdős Ferencné, Garabics Rihárd, Horváth József, Kovács László, Nagy Viktor, Pallang Sándor, Sándor Mihály, Szukics Imre, Töreki Lászlóné, Tulók András, Vég Józsefné, Vida Jenő és Zábrákné Döbrönte Zsuzsanna vehetett át ezüstgyűrűt és emléklapot. A borsos-győri stranditónál tartotta második családi napját a Pápa és Vidéke gazdakör. Varga Balázs elnök arról beszélt, hogy a gazdák a nehézségekben is összetartottak, legyen így a szórakozásban is. A nap folyamán horgászverseny, ugrálóvár, finom ételek és baráti beszélgetések várták a résztvevőket. A mai nap szóljon a szórakozásról, a jó hangulatról, kezdte beszédét Varga Balázs, a Pápa és Vidéke gazdakör elnöke. Arról beszélt, hogy a gazdák mindig össze tudtak fogni, amikor nehézségek voltak. Szeretném megköszönni Magyarország kormányának, hogy hosszú idő óta partnerké tekint gazdatársadalomra. Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke arról beszélt, hogy a gazdák már csak olyanok, hogy ha dologidő van, akkor dologidő van, ha pedig a kikapcsolódásról van szó, akkor tudnak élni vele. Mi úgy hívjuk magunkat, hogy a gazdatársadalom, ez azt jelenti, hogy mi valahogy így egy néven nevezett külön egysége vagyunk a társadalomnak, akik érezzük az együvé tartozást, érezzük azt, hogy nekünk közösen vannak problémáink, megoldandó feladataink, és közösek az értékeink. Én ennek az érték halmaznak a megbecsülésére, a közös érdekeinknek a képviseletére biztatok mindenkit. Dr. Áldozó Tamás pápa polgármestere azzal kezdte beszédét, hogy még egyszer megköszönje a nagy nyilvánosság előtt a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnökének az Agrár Expo sikeres megrendezését. Ami pedig a mai napot illeti, egy vízparton vannak, egy tónál vannak, és én úgy gondolom, hogy a pihenésnek egy kitüntetett formája az, amikor ilyen környezetben tudunk találkozni, és tudunk egy napot eltölteni. Egészen közel vagyunk a városhoz, meg közel vagyunk a civilizációhoz, de mégis kiléptünk belőle egy picit, és amikor bejöttünk itt a fák között, hirtelen egy egészen más környezetben találtuk magunkat. Élvezzék ezt, pihenjenek, szórakozzanak, beszélgessenek. A felhívásnak eleget is tettek a jelenlévők. A horgászverseny zsűrije alig győzte lemérni a fogásokat, az ugrálóvár egy percre sem ürült ki, finom ételek, baráti beszélgetések koronázták meg a napot. Május 21-e a Magyar Honvédelem napja. Az ünnepnap alkalmából szervezett koszorúzással egybekötött megemlékezést a Honvéd Bajtársi Klub. A rendezvényen Csatári Zsanett százados mondott ünnepi beszédet, majd elismeréseket adtak át. A Magyar Honvédelem napjának emléke előtt tisztelegve tartott megemlékezést a Honvéd Bajtársi Klub a Huszár lakótelepen, a Vitéz Bertalan Árpád ejtőernyős ezred emlékművénél. Ünnepi megemlékező beszédet Csatári Zsanett százados, a 15. hat kiegészítő és toborzó iroda Veszprém vármegyei megbízott irodavezetője mondott. Ma elődeinket jöttünk ünnepelni, emlékezni rájuk. A katonahősök nem születnek, hanem bizonyos körülmények hatására azzá válnak. Biztos vagyok benne, hogy a budai hősök sem szerettek volna hősökké válni, a körülmények mégis azzá tették őket. Jeleste vizsgáztak bátorságból, hazaszeretetből, a szabadság védelméből, önfeláldozásból, példamutatásból. 1992 óta ünnepeljük a Magyar Honvédelem napját, és tisztelgünk a magyar hadsereg hősies helytállása előtt. A mai napon különös büszkeséggel tölt el minket, hogy elődeink nyomdokaiba járhatunk,
ugyanakkor hazánk iránti elhivatottságuk, a közös célok iránti küzdeni akarásuk nagy terhet ró ránk, illetve a jövő nemzedékére is. Feladatunknak kell érezzük emlékezni, és emlékeztetni mindenkit arra az időszakra, amikor őseink vérüket hullatták a szabadságunkért, hazánkért. Csatári Zsanett kiemelte, egy hét múlva Magyarország azokról a hősökről emlékezik majd meg, akik fegyverrel vagy fegyvertelenül családjukért, a magyar nemzetért, hazánkért, a szabadságért harcoltak és haltak meg. Az 1848-49-es forradalom és szabadságharc időszakában az egész világ Magyarországra figyelt. A több mint másfél évig tartó küzdelem során a hazafiság, a nemzet iránti elkötelezettség bámulatra méltó egységbe kovácsolta a fiatalokat. Egyedülálló, bátor, önfeláldozó helytállásuknak köszönhető, hogy létezik a magyar hon, a magyar honvédség, és él a magyar nemzet. Hajtsunk ma fejet elődeink emléke előtt. Tetteikből pedig merítsünk erőt a hétköznapi gondjaink és problémáink leküzdéséhez. A megemlékezésen Csukárdi Tibor szavalattal tisztelget a hősök előtt, majd Farkasdi Lajos, a Honvéd Bajtársi Klub elnöke elismeréseket adott át. A Madarak és Fák Napja arra hívja fel a figyelmet, hogy meg kell őriznünk és védenünk a természetet, melynek részei vagyunk. A Borsos-Győri Családi Közösségi Klub épp ezért egy különleges programot szervezett ebből az alkalomból. Fotókiállítást és előadásokat, melyek minden korosztályt megszólítottak, hisz ez valóban közös ügy. Egy földünk van, és mindannyian felelősek vagyunk érte. Többek közt ez a Madarak és Fák Napja üzenete. A Borsos-Győri Családi Klub épp ezért szervezett programot ez alkalomból. Balogh Gantz Renáta volt az ötletgazda, és sokan támogatták a megvalósításban. A Madarak és Fák Napjához kapcsolódó rendezvény egyik eleme a fotókiállítás volt. Két fotós is elfogadta a felkérést, hogy látványos természetfotókkal díszíthessék a művelődési házat. László Ákos és Szakács Attila a környék változatos élővilágát mutatja be a remek fényképeken. Dr. Áldozó Tamás polgármester is megnézte a kiállítást, és ennek kapcsán elmondta, a természetet nem a rácsodálkozás, hanem önző, kényelmi szempontok alapján ítéljük meg. Fakivágással, kemikáliákkal, írtással reagálunk arra, ami zavar bennünket. A borsos-győriek jó példával járnak elől, hogy közel hozzák az érdeklődőkhöz a természetet, melyre így rácsodálkozhatunk. És hogyha megvan a rácsodálkozás, akkor ebből a rácsodálkozásból már el fog vezetni az út a tiszteletig, a természetnek a tiszteletéig. És hogyha elvezet a tiszteletig, akkor talán újra elvezethet oda, hogy mi ezzel a természettel akarjunk együtt élni. Itt, Borsos-Győrön, meg Pápán, meg minden pillanatunkban. És hogyha az autónknak hely kell, akkor ne vágjuk ki a cserjét. Hogyha leárnyékolja a házunkat, akkor örüljük annak, hogy ott egy több évtizednyi élet van abban a növényben. Szakács Attila elmondta, hogy két helyen is épített már egy barátjával madárlest. Így figyelik meg a szabadon repkedő madarakat. Egy-egy jó fotóért áldozatot kell hozni, mondta. Nekem egy szempontom van az, hogy a természetes legyen. Tehát ne az látszódjon, hogy ez most elmentem egy vadrezervátumba, egy bárhova, hanem igenis, hogy mintha lehetsen sejteni azt, hogy abba egy kis munka van. A kiállítás megnyitójához előadások is kapcsolódtak. Firt László kerületvezető erdész, erdei iskolai túravezető többek között bemutatta az év fáját, mely idén a bükk. Kovács Attila biológus pedig a madárvédelemről és a környék madarairól beszélt a hallgatóságnak, melyhez nagyon jó háttéranyagot jelentettek a kiállítás fotói. A kiállítás előzetes bejelentkezés alapján megtekinthető óvodai és iskolai csoportokat is várnak. Híreink után most nézzük meg, milyen időjárás várható szerdán. A nap első felében még erősen felhős, borult égre lehet számítani.
Az MH-47. Bázis repülőtér meteorológiai csoportjának előrejelzése szerint a déli órákig kisebb eső-záporeső kialakulhat. Délutántól szakadozni kezd a felhőzet, napsütés is várható. Gyenge, időnként mérsékelt erősségű északnyugati szél fog fújni. A hőmérséklet 22-23 Celsius fokig emelkedik, este 18-19 Celsius fok várható. Ekkor az átmenetileg megnövekvő gomoly felhőkből ismét előfordulhat zápor. Kedves nézőink, ez volt a Pápavárosi Televízió híradója. Köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!